Sziasztok! Picit megkésve, de eljött a nap, be tudom nektek végre mutatni a Scania S520 V8-as vontatót. Itt a jó idő, ki lehet pakolni a fülkéből, itt vagyok egy csendes, nyugodt ipari parkban, és húsvét van. Úgyhogy nincs is jobb mai foglalkozásom, időtöltésem, mint hogy bemutassam nektek a V8-as Scaniát. Első körben szerintem billentsük fel a fülkét, és ha szeretnéd sztereóban hallgatni a hangját, akkor készíts elő egy fülhallgatót, vagy izzítsd be az otthoni házimozi rendszeredet. Szóval nyissuk ki az elejét. Az ajtónál található kar meghúzásával nyitjuk ki, majd itt középen meghúzva nyitjuk fel az elejét. A régi S450-es fülkémnél nem volt jelölt nívópálca, ennél a V8-asnál van, és ugye itt az olaj töltő nyílás. Ha ide eljövünk oldalra, akkor itt található az ablakmosó folyadéknak a töltőnyílása, amelyhez kaptunk egy ilyen segédletet is. Van egy fellépünk, amit nagyon egyszerűen tudunk lefelhajtani, ugye azért, hogy fel tudjunk lépni és le tudjuk takarítani a szélvédőt például. Van elől 2 légrugónk, a kiegyenlítő tartály. Ezt átfordítjuk, ezt a 2-t összerakjuk, ezt a pipát ide behelyezzük, és megkezdjük a billentést. Itt lenne a fülke előre billentve, itt annyira kell figyelni, hogy nehogy valami beüsse a szélvédőt, hogyha előre billented, leesik valami, kiesik az ásványvíz, természetesen nem fog előre borulni ugye a kamion, úgyhogy nézzük meg a motor, sőt, mi több, hallgassuk meg. És akkor jöjjön a várva várt pillanat, fülhallgatókat bekészíteni, röffentsük be a gépet. Adjunk neki egy kis röffentést! Nézzük meg, hogy milyen tárolók vannak ugye itt a kamion fülkéjénél. Egyszer ugyanaz, mint ugye az előző S450-es fülkénél, ugyanazt találjuk, van egy alsó tároló, az eléggé mély, nekem itt található ilyenek, és akkor legyen egy ilyen fülke room tour-szerűség, mint az esőkabátom. Hátul található ugye egy levegőkábel, hát transzkónás vagyok, így nagy kalapács, kábel kötegelők, mostanában ugye sajnálatos módon ezek a egyszer használatos gumikesztyűk, biztonsági cipő, itt van ugye a spanifer feltekerő, egy plombavágó, úgyhogy nagyjából itt egy ilyen külső szerszámos, természetesen ugye a ST22 V8-as mellényünk is. Ide felnézzünk, na itt azért már feltűn nektek egy kis érdekesség. Végére hagyjuk. Itt van egy oldal tárolónk, hát nekem itt ilyen ugye szemüvegek, kisebb csavarhúzók, mérőszalag, megint ugye transzkónás művelethez ED40, ilyen körömkefe, hogyha netán piszkos lenne a munka, tudjunk lecserélni azért egy kutyafejet is, vagy akár kivenni belőle a tömítés, ha nagy baj lenne. Úgyhogy én ezeket itt szoktam eltárolni. Ide a felső nagy rekeszbe kapott helyet egy kisebb ilyen konzerves rekesz. Ezt azért is szeretem így tárolni, mert ha ki kell venni, akkor könnyebben ki tudom szedni. Nálam ennyi konzerv van. Hát ilyen zöldborsó, paradicsompüré, vagy egy passata, ilyen csilisbab, gombák, cékla, csicseri borsó nagyjából, ezek kapnak itt helyet. Tej, ugye a
bukósisakunk, ugye munkához, kis sárgarépa, ugye a törlőrongyok, hogy tudjunk takarítani, hát egy pár doboz sört szoktam magamnál tartani. A gázpalack, szigetelőszalag, ha Angliában esetleg úgy gondolná valaki, hogy bekukkant a pótkocsinkba, és természetesen alapfelszereltség, egy bika kábel, nem csak nekünk, hanem azért, hogy tudjunk másoknak is segíteni, hogy a konvojból van, és az a hosszú 4,5 méteres, ez aztán ebben benne van az anyag, úgyhogy tiszta szívből tudom ezt is nektek ajánlani. Na nézzünk itt tovább. Itt egy ilyen mágneses ledes lámpa. Emlékeztek, sajnálatos módon egyszer ugye egy balesetnél kellett, hogy előkapjam. Enélkül már élni se tudnék. Ez a bizonyos Dometic színuszos, 2000 wattos színuszos inverter. És ugye ez, ennek a kivezetése ott van benne a fülkében, pluszban van hozzá egy távirányító, hogy ezt ki tudjuk kapcsolni, hogy ne fogyasszon semennyi energiát, hogyha nem használom, mert igen, valamennyit egyébként fogyaszt, és akkor ugye erre a rémóra szoktam ugye állítani, és akkor belülről oda fel van téve, de mindjárt megmutatom nektek, onnan tudom ezt kapcsolni, és ha este lefekszek, akkor kikapcsolom. Egyébként sajnos ugye visszajelzője nincs, tehát nem tudod beállítani neki, hogy például 23 voltnál kapcsoljon ki, tehát hogyha ezt elfelejtetted, úgy hagytad, akkor igen, az is le tudja szívni az aksit. Nagyon szeretem, nagyon elégedett vagyok vele, hát azt egy életre veszed. Ez már tényleg a porszívótól, a Turmixig, a Flexig, ez mindent elvisz, az a 2000 wattos. Jöjjünk át a túloldalra, és nézzünk itt is szét. Itt egy másik nagyobb rekeszünk van, kaptunk egy ilyen ablakmosót, ugye ez természetesen teleszkópos. Ebben a ládában található az olajemelő, illetve az ahhoz szükséges alkatrészek. Úgyhogy megint csak egy jókora, ugyanakkora méretű tárolót kaptunk. Alatta szintén egy tároló, ez is ugyanakkora, mint a másik oldalt. Itt van benne ugye a futócipőm, vagy nekem itt van bent a szilkes cuccok, ugye, amivel takarítjuk ugye a fülkét, mint ugye, amit ajánlottam korábban nektek, az ablakmosót. Illetve itt a cipő mögött nekem ilyen ásványvíz van, vagy hát nagyon ritkán iszok Cola Zero-t, jelen pillanatban egy Cola Zero van, és mögötte megint csak rongyok. Hát nálam a legnagyobb része ugye ebből áll a takarításból, tisztántartásból. Ugye ezek lennének itt a külső tárolók. Itt a fülke mögött, hogyha benézzünk, ugye ez az oldala, ez nem nyitható, tehát ez fix, ez a spoiler, de hát jövünk a túloldalra. Ezt bezárjuk, ezt kinyitjuk, és itt található 2 porraloltó, plusz oda be van nekem téve, ugye megint csak a konvojtól, egy magasságmérő, hogyha fixre szeretnék menni, mert mondjuk Svájcban egy transzkónás pótkocsi nem sok, de tényleg egy-kettő magasabb, és hogy ezt le tudjam mérni, hogyha bizonytalan lennék önmagamban. Bár erre rakadtam be külön egy gombot, amivel tudom süllyeszteni így a húzót, és az teljesen hivatalos. Felül pedig ugye ezzel a karral, ezzel tudom a spoiler magasságát állítani, megint csak, hogyha magasabb vagy akár alacsonyabb pótkocsit vinnék, akkor ezt tudom utólag is állítani. Hát itt ennyi található. Még mielőtt bemennénk a fülkébe, nézzük meg itt a változásokat. Az első lenne, ugye most már nem egy utólag rászerelt lopásgátló lett feltéve a tankra, hanem gyárilag belépített szűrő van. Ezt mindjárt leveszem és megmutatom. Az AdBlue tartály az jobban a töltőnyílása átkerült erre az oldalra, és maga a tartály pedig bekerült középre. Ez kulcsos, és ha levesszük, akkor belelátunk itt a bizonyos szűrőbe, ott, hogyha belenéztek, ott van benne. Tehát nem tudsz beledugni, ebből nem tudsz kivenni gázolajat, csak roncsolással tudsz kivenni. Nem mindenki ért egyébként ezzel egyet. Van olyan cégvezető, aki azt mondja, hogy azért nem rakatja bele, felmerül benne ugye a kérdés, hogy miért nincs mindenkinek, tehát azért nem, mert mondjuk van olyan ember, aki mondjuk ezt megfúrja a tankot. Ha nem tudja így elvinni, akkor elviszi. Roncsolással sokkal nagyobb kárt csinál, mint ha elvisznek mondjuk 100-200 liter gázolajat, tehát sokan ezért nem használnak ilyet. Van egyébként már a Scania-nál riasztós tanksapka, sajnos többet nem tudok róla, annyit, hogy én is láttam, utána kérdeztem, létezik, de még nem tudtak konkrét információt adni, hát ha egyszer eljut hozzánk egy tesztelésre. Na, vegyük ki a távirányítót, ami mágneses, így fel tudjuk tenni ide, de tudom ezt vezérelni, ugye innen is, itt is megtalálható. Ezt ugye
aktiváljuk attól függően, hogy melyiket szeretnéd, hogy a hátulját akarod emelni, vagy az elejét, ugyanis van benne első szintező, amire nagyon panaszkodtam ugye az előző vontatónál, de hogyha megnézitek jobban, akkor itt már látható, hogy mennyivel magasabb ugye az alja, tehát sokkal magasabban van, és hogyha emlékeztek rá, a másiknak az első lökhárítója az picit így lefelé csapódott, ez viszont nem. Tehát onnan tudjátok ezt megnézni, hogy milyen alacsony volt a régi, hogy azzal volt egy szintben, azzal a hátsó spoilerrel. Tehát ennyivel magasabban van már most. És ezen viszont tudunk felfelé szintezni. Azt lehet mondani, hogy ezzel már lehet mit kezdeni. Tehát ezzel már lehet menni terepezni is. Ugye van, aki panaszkodni szokott, hogy nem tud úgy aludni, hogy nagyon lejt az út. Hát ugye ezzel ki tudod emelni vagy a hátulját, attól függ, hogy melyik irányba lejt, vagy pedig ugye az elejét. És a legvadabb helyen is stabilan, fixen tudsz aludni. Hát és ez alá már alá tudsz bújni. Ezzel én úgy gondolom, bemegyünk bárhova. Ezzel a géppel el lehet menni. Miért nincs, megint így jönne a kérdés, miért nincs mindegyikbe? Ezeknek mind egyszerű. Az oka az ár. Az, hogy nem olcsó, ezért nem kérik bele. Ugye a cégvezetők, én is ezért nem kértem az elsőbe, de rájöttem, hogy mivel korábban sokat jártunk építkezésre, enélkül élni nem lehet, vagy hát sokkal nehezebb. Nézzük meg a lámpákat, tehát egyszer lehet egy ilyen maximum világítás, amit ugye el tudunk szépen halványítani, és akkor jöhet hozzá a piros, egyszer ugye itt a V8-os jelnél, plusz ugye itt a lábrésznél természetesen mind a két oldalt, vagy itt bent középen. Van egy világításunk ugye ott az ajtóban is, és akkor van még egy másik, és ez pedig itt a szekrények alatt, ott a sarokban, vagy épp ott bent a belső rekezben, és természetesen mind a két oldalt, szóval ez lenne a világítás. Folytassuk itt a bőrözéssel, ugye a Lorenz Trucktól, amit Forráskúton találtok, tőlük van ismét ugye a bőr belső. Ami változás, csak ezekre térnék ki, ugye az régen ott egy griffmadárnak ugye a feje volt, most már ugye a V8 sas felirat kapott helyet. Az üléshúzatunk változott, az előzőnek ugye sötétbarna volt, a közepe viszont egyáltalán nem volt légáteresztő, és szinte itta magába a port, úgyhogy azzal nem voltam elégedett, ezzel viszont igen, mivel van üléshűtésünk és fűtésünk is, így ezt nyugodtan mondhatom, hogy ez már szellőzik, úgyhogy én elégedett vagyok vele. Ugye az asztalunk maradt a régi, a műszerfal borításunk más lett, viszont ez most nincsen odaragasztva, mert Lorenzéknál olyan ragasztó volt, amire azt mondták, hogy fú, hát eléggé necces lesz leszedni. Úgyhogy mondtam, hogy jó, akkor tegyük így rá, és ez most egyenlőre az úgy maradt, most úgy nem zavar, ugye, hogy ez nincs ráfeszülve. Másik ülés, és ugye a közepe pedig ugye maradt a régi, az ST22-es felirattal, az az elem különálló, ez pedig ugye egybe van. Nézzük meg az ülést, amit ugye így tudsz beforgatni. Ha kinyitjuk az ajtót, akkor tudsz vele egy olyat is csinálni, hogy ha nagyon élvezed a tájat, akkor akár ide kiülsz és kifelé hesszelsz, figyelsz, hogy ez pedig be lehet itt szépen így dönteni. Felpakolod a praclidat, nyitsz egy sört,
és már is tudsz kifelé figyelni, szóval ez egy baromi jó dolog. Ez a forgatható ülés. Itt ugye a függöny, az Alcantara függöny, amit egykor még Hollandiában vettem. Volt, aki annó azt mondta, hogy fú, hát most ilyenekre költeni. Ha 10 évet fogsz kamionozni, és azt mondod, hogy ez 50 000 forint, akkor azzal a 120 hónappal ezt most hozd vissza, hogy az havi szinten mennyibe került neked a pár százezer forintos, vagy akár milliós fizetésedből, hogy neked ez mennyire belefért, az 50 000 forint, vagy mennyire belefért a hűtő. Én így gondolkodok, 5-10 években mérem, ezeket egyszer veszed meg. Ha nem változik az igényed, és nem akarsz más színűt, akkor ezt egyszer veszed meg, és ugye úgy már akkor nem is olyan sok. Na most itt középen változás van, ugye ez itt egy végelzáró, egy egyszerű végelzáró, megint csak ugye a Convoytól vásároltam, viszont Lorenzék tettek nekem alá egy bőrt, mert az előzőnél azt egy picit összekaristoltam, úgyhogy most már ezeket jobban óvom, hogy az ember kitapasztalja, úgyhogy az azért került alá. Nézzük az ágy alatti tárolókat, kezdjük jobb oldalról. Tehát mind a két oldalon ugyanakkor a méretű tároló kapott helyet, ez természetesen teljesen kivehető, és így már is be tudunk nyúlni az alsó rekeszbe, ugye, ami oldalról is nyitható. Ezen az oldalon kapott nekem helyet, hát megint csak ugye ilyen csemege kukorica salátákhoz, tea, liszt, ezekben van csímag, aztán quinoa, ez lenmag, és feltűnt nektek, hogy mit keres ott ilyen zacskós leves, hiszen olyanokat nem eszek. Igen, ugyanis jött ez a válság mizéria, és mondom, hogy ha ott ragadok egy határon, akkor valakinek vagy tudjak adni, vagy én legalább tudjak enni, hogy ha sose lehet tudni, hogy mi történik, úgyhogy pár zacskóval betáraztam én is. Ha átjövünk erre a részre, itt kapott helyet ugye a különféle serpenyők, egyéb ilyen megoldások, és akkor nézzük tovább, vágódeszka, és akkor így lenne nekem ez a fűszeres, ugye különféle olajok, ezek ugye mitől fokhagymás olívaolaj, sima olívaolaj, napraforgó olaj, ugye ez a Jim Beam-es kókuszolaj, ecet, sóbors, chili paprika, természetesen ugye a Schniedling, amit sokan kérdeztek, tehát németül ugye Schnittlauch, odahaza inkább metőlőhagymakép néven találjátok. És akkor megint csak ugye fűszerek, ez pedig ugye mióta kamionozok, azóta nekem ez szinte megvan, ez a fűszeres tárolóm. Bal oldalon pedig itt az evőeszközök, hogy ugye én kávéban, tehát nekem cukrot nem használok, így édesítő, itt ugye a Nespresso géphez a kávékapszula, és én ilyen műanyag edényekben, és tudom nektek is ajánlani, tárolok még egyéb dolgokat. Nézzük ezeket. Ez egy ilyen szezámmagos keksz. Ebben vannak a vitaminjaim, ez egyik egy ilyen zsírégető, ugye, hogy ha edzünk, mint az L-karnitin, van benne C-vitamin, cápaporc, kiegészítők, tabletta, jó, úgyhogy ezeket tárolom itt egyben. Ebben van ilyen kavarós Nespresso, én szeretem, néha napján szoktam iszogatni, tőletek kapott piros paprika, ez Jim Beam-es nagyon finom palacsintapor, a zappehely, rizs, és mivel odafigyelünk az immunrendszerre, ugye én 3 hónapos kúrákat szoktam tartani, ez zöld alga, bár a tablettást jobban ajánlom nektek, mert ez kegyetlen nehéz lenyelni, úgyhogy szoktam vele küzdködni, úgyhogy ezek vannak itt, és akkor természetesen innen is ugye be lehet nyúlni az alsó részbe. Nézzük meg a hűtőnket, ami van egy visszajelzés, hogy hány fokon van a hűtő, hogyha ez itt nem villog, akkor épp nem hűt. Szépen ki tudjuk nyitni. Hát a lényeg benne van. Persze ez most csak poénból tettem ide nektek. Van benne egy szép frankó hűtővilágítás, és egyébként egy igen nagyméretű hűtő. De hát mint én mondtam nektek, hogy mutattam, ugye külön használok egy fagyasztót, és külön ezt a nagyméretű hűtőt. Jobb oldalon ugye a fagyasztóként is használt hűtőm, amiben ugye zöldségeket tárolok, akár főzeléknek, akár levesnek, és akkor ez -15 fokra van állítva, hogy ez az Indel B és a Convoy Truck Shop-tól van, 12 és 24 volton is működik. Nézzük meg itt a középső tárolóinkat.
Itt vannak ugye az ilyen céges kártyák, töltők, bélyegző, wifi router, tollak, ilyen kiegészítők. Itt pedig ugye az iratok kaptak helyet, vagy mint a magyar kütyű. Nézzük ezt a három felső szekrényt. A középső az ketté van osztva. Kezdjünk innen jobb oldalról. Kamerafelszerelés, laptoptáska, középső futóruha, alsó részen nadrágok, pulóverek. Itt a zuhanyzós táskám, alatta ásványvíz, továbbá a Nespresso kávégép. Ugye itt van nekem a gyógyszeres, illetve ugye a papírjaim, vagy egyéb ilyen kiegészítők, mint oda van betéve, ugye ez a befújás elleni érzékelő. Aztán ide fent vannak az oknik, hogy a papírtörlők, ez ugye egy állítható, ha nincsen jól eléggé megpakolva, akkor ezt így fel tudod állítani, és itt be lehet akasztani. Ez itt egy jó mély alsó szekrény, itt vannak a pólók, vagy boxer alsók, kamerához ugye a kiegészítők, ezek a derítőlapok, ez ugye nekem is itt van a könyvem főzéshez. És akkor itt az utolsó szekrénybe szoktam tárolni a szennyest, ugye egy reklámszatyorba beletéve. Itt annyi érdekesség, hogy én ezt nem tudtam, hogy itt van egy kis rekesz. Ugyanis mivel ledes lámpám van, hát a fene se gondolta, hogy itt az izzókészlet. Hiába ledes a lámpa, benne van egy láthatósági mellény és egy izzókészlet, de ezt meg is mutatom nektek, hogy íme itt van benne, teljes felszereltséggel, csavarhúzók, hát az izzó az pont az nincsen benne, de nem is lenne rá ugye szükségünk, úgyhogy ez itt található. Nézzük az útdíjfizetőnket és az útfelvevő kamerát. Jó, úgyhogy röviden tényleg nem megyek bele a gombokba, azt már az előző fülkében én bemutattam. Ez az egyetlen útdíjfizető, ami fel van ragasztva a szélvédőre, ugye ez egy seles kütyű, már tudja itt a nyugati országokat, akár ugye Németország, vagy Ausztria, Franciaország, Belgium és így tovább, Spanyol, Portugál, ezeket tudja. Ugye egy TomTom 6250-es tracker navigáción van. Itt van egy útfelvevő kamera, ez a Prestigo márka, hát nézzétek, egy egyszerű kamera, egykor a MediaMarktban vásároltam. Jöjjünk ide felülre, itt található az inverterünk kibekapcsolója, alatta az új intelligens tahográf, mellette a tow collect, ugye azért lett beszerelve, mert én nem tudtam, hogy az már tudja a németet, úgyhogy sajnos így ezt beköttettem. Ugye a tetőablak az ugye elektromosan zárható és nyitható. Van itt egy fülkezárunk, ami ugye nagyon egyszerűen működik, tehát így nem kell spaniferezni, de azt is ajánlom nektek, ha bezárkóztok, nagyon fontos, hogy legyen befújás elleni érzékelőtök, mert akár bele is fulladhattok abba, hogyha benyomják ezt a gázt, és nem tudják kinyitni az ajtót, akkor akár meg is fulladhattok, tehát önmagában az úgy nem biztos, hogy elegendő lenne véleményem szerint. Nézzük meg az óracsoportban, mi változott. Az első, ami változás van, hogy itt középen, hogyha egy kisebb jármű megy előttünk, személyautó, vagy egy 3,5-es, akkor egy ilyen személyautó ikon jelenik meg. Ha viszont egy teherautót érünk utol, akkor már egy ilyen pótkocsi hátsó ajtaja fog megjelenni. Hogyha itt ellapozunk, és talán ez érdekel benneteket a legjobban, hogy mi is a fogyasztása a gépnek. Ugye sokáig én panaszkodtam rá, hogy igen, rossz volt a fogyasztás, tehát 66.449 a kilométer és 26,5 liter a fogyasztása. Hát ugye azért a maiak már ugye kis súlya bőven a 20 liter, akár 18-19 litert is tudják, maga a vontató pedig a 13 liter környékén fogyasztana. Én ezt sokallottam azokkal a súlyokkal, amivel én jártam. Kapott egy szoftverfrissítést, egy váltó szoftverfrissítést, és azóta egy jó 3 litert leesett a kamionnak a fogyasztása, tehát most 24 tonnával 28 liter a fogyasztás, 28-29 liter, úgyhogy azért ez a 26 azért ez elég magas volt az eddigieknek képest, olyan 24-23-nak kellett volna lennie, de egyefene ez így alakult, szóval azóta már ez visszaesett, így egy közeledünk lassan a 100 000 felé. A másik újdonság van egy ilyen éberségi szint visszajelző, túlzottan nagy jelentőséget én nem tulajdonítanék neki,
figyeli, hogy mennyire használsz irányjelzőt, mennyire jelez be neked, ugye itt ez a sávtartó assistance, ilyeneket figyel, és akkor úgy megy lefelé a csík. Azon kívül szinte ugyanaz maradt ugye a menü, át tudjuk szépen ezeket itt nyálazni, hogy amire kíváncsiak vagyunk. Még talán annyi, hogy ugye nekem az előző 450-esnél ugye jelezte itt, hogy mennyi üzemanyagom, vagy mennyi AdBlue van, ezt jelzi itt középen, itt jelzi az üzemanyagot, pluszba itt pedig ugye az AdBlue-t, viszont az újabboknál már belekerült az is, hogy megmondja hány kilométerre elegendő az adott mennyiségi üzemanyag, vagy éppen AdBlue. A kormányon nagy változás nincs, ugye a szokásos bőr sportkormányunk van, és annyi, hogy nincs benne ez a piros V8-as varrás, illetve ugye itt lenne még egy ilyen piros ledes csík, de túlzottan drága lett volna a felára, úgyhogy ezt nem kértük bele, hogy innen mindent szépen tudunk vezérelni. Térjünk itt ki a váltónak különböző módjait, tudjuk innen változtatni. Itt látható, van ugye egy Power, egy Standard és egy Eco mód. Ezt menjünk ki, és terepen megmutatom nektek, hogy hogyan működik. Itt van jobb oldalon egy fogaskerék, és változtatható Eco, Standard és Power mód. Na most az Eco, itt megjelenik ugye ilyen zöld csíkok, a Standardnál semmi. A kettőben olyan nagy eltérés nincs, egyébként kicsivel jobban pörgeti már Standard üzemmódban. És akkor van a Power, az pedig ilyen kék csíkok jelennek meg. És akkor megy az Ereszd el a hajam című fejezet. Na nézzétek, tehát megfogod, padlóig bevágod, és hallgassátok a motort. Olyan 1300-nál el fogja szépen váltani, így 1350-nél elváltotta. Tehát olyan öregurasan közlekedünk. Hát ott szépen olyan normálban, na most egy kicsit visszalassulunk. És ugyanezt eljátszuk Power módba. Hallgasd a kamionnak a hangját, mennyivel erőteljesebb, már érzed is, hogy saját bőknek a lóerők egyszerűen ki akar szakadni a motor a helyéről, annyira menne előre, és már is húzatjuk 1700-ig, pörgetjük neki, és ez igazából ez az igazi Scania feeling, hogy megindulsz, hogy aztán nem akarsz megállni. Igen ám, csak hát ilyenkor viszont aztán kéri a kaját, és ugye itt a retarderrel, ugye jobb kézre, hogy ne az üzemi féket használjuk, tehát retarderrel szépen megfogjuk, nagyon erős egyébként a retarder. Úgyhogy tehát ez lenne itt a váltóknak a különböző módjai. Térjünk itt még ki a szintezőre, ugye itt tudjuk az elejét szintezni, hátulját, van 2 memóriagomb, egy visszaszintezőnk, ugye alapállhelyzetbe, és ez a nagyon fontos gomb számomra, ugyanis ezt, ha megnyomom, akkor az elejét mínusz 15 mm-rel, hátulját pedig 30 mm-rel süllyeszti, és ez hivatalos, ezt minden rendőr elfogadja. Tehát megnyomod, hogy lement ugye 30-at és mínusz 15-öt. A kormány jobb oldalán kapott helyet a 12+2 sebességes automata váltó, illetve ez akkor működteti a retardert is, ami 5 fokozatban állítható. Egy pillanatra nézzük meg, hogy az ülést milyen módon lehet állítani, ezen belül is azt, hogy belekerült egy üléshűtés, ami 2 fokozatban állítható. Térjünk itt a rádióra, navigáció már nincsen benne, nem kértem bele, mert ugye én mindig a TomTomot használom, úgyhogy felesleges lett volna belekérni. Hát az összes többi az ugyanaz, ugye van benne állóklíma, állófűtés, lámpák, szóval ezeken most nem mennék végig. Ide még bal oldalra térjünk ki, ugye itt a kezelőket meg tudjuk nézni, hogy ott minden egyes tükrünk elektromosan állítható és fűthető is, ugye az összes oldalsó, első és ugye az egyéb tükrünk, tehát ez is, az is, tehát minden elektromosan állítható. Továbbá a 2 szúró az most már egyszerre felkapcsolható, az előzőben egyszerre csak egyet tudtam kapcsolni, így mind a 2 felkapcsolható. A szilkes srácokkal, tudjátok, akitől a tisztítószer is van, rárakadtam egy kerámia bevonatot a vontatóra. Számomra ennek a lényege, hogy a durva szennyeződések is könnyen lemoshatóak. Nem kell gépi mosóval mosni a kamiont, hanem elég egy picit bevizezni, utána egy ilyen hosszú nyelű kefével átsubickolni, majd lemosni, és szinte lefolyik róla az összes kosz.
Még egy picit kívülre nézzünk szét, hogy mi az, ami változott kívülről. Egyszer ugye szélesek lettek a gumiaink, másodszorban felkerült rá egy napellenző, harmadsorban a hűtőmaszkunk lett fekete, ugye az S450-en ezüstszínű volt. Remélem, hogy tetszett nektek ez a mai videó, ha igen, akkor tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!